egészségünkre! Egészségünkre, gyerekek! Az én egészségemre, bocs. Tudod, napjön, de bazd meg! Mi van? Még parasztot enni, bozd meg. Még meg fogja összegyűlni? Te egyben bele arra fog bozni. Mi van? Ja, még az nem kezdődik, bazd meg. Az a rúta lesz. Hát, mint a fa. Meg is rólad, hogy szabátok. Közben beszéltek már. Miről beszéljünk? Mit beszéljünk már? Basi, hozz tejet, bazd meg! Nem tudom, de Basi, hozz tepertőt, geci, az az órai adag. Kérlek, bazd meg! Urak, ide hátra mosimálni! Alig van. Na, egyél már, Dávid! Hallod te, Geci? Jarika! Gyertek menni! Harapjad majd, Geci! Nem volt fehér. Harapjad! Megszorod, harapjad! Marcsút én ide! Harapjad már egy jó! Szóljál, hidd föl! Gyere kajálni, bozd meg. Hidd föl, Marcsút! Egyél, na! Gyere itt egy karika balra! Mi a mit csinálom? Várjál. Krisztián, gyere, egyél egy karikát, másikra basszol! Edd meg, bazd meg, ha ember vagy a faszodért! Ott van, ott a gyerek! A király! De ne egyél sokat. Ezt kiosztod? Abban sem el, abban nem. Vágj már egy karikát, mester. Nem vágj. Katonát. Eladom már. Köszönöm. Amikor? Ennyi kajálunk. Legalább végül vágja, nem tudja harapni. Marcsút, hívd már! Csücsej, Marcsút, hívd már! Gyere áttenni! Gyere Anni, bazd meg! Ide való, hogy te így fogod. Sokan lesz, meg csak nézi, bazd meg! Mondja, na! Izé, az bajok, jönik a bajokat a járjába. Én nem aprózom, bazd meg! Jó, ennyit hagyjunk meg azért másik születre, és nem most a Gyere betegre. kajálni, bazd. Kóbászok! Kóbász! Gyere, volt, gyere. Bazzak, tüzet csináljatok már, bazzak! Süssük meg, húzzuk át! Tüzet, bazd meg!